Üdvözlök mindenkit ismét innen a Don Carplék partjáról. Ugye az előző epizódban metódtechnikával sikerült fogni igazán szép nagy testű halakat, és hát közben sikerült fogni pár nagyobb testű kárász keszeget, amik igazán felpesdítették a véremet, és a tógazdával egyeztetve megtudtam azt is, hogy igen sok kárász és keszeg él ebben a vízben, úgyhogy most a kedvenc technikámmal jöttem le ide horgászni, teli fonogginorral és hosszú elők és védett technikával, vindókossárral, és próbálok ezekből minél többet fogni, bemutassam nektek a kamerába, úgyhogy tartsatok velünk! A hosszúelők és felszerelésem az alábbiak alapján tevődik össze. Egy 50 centis előke, ugye ez a nemzetközi szabályzatban is előírt, nekem ez az alap. Rajta egy Natural N30-as Preston horog, ugye az előkém 15-ös. Rajta egy dupla fonat, ugye ez egy 30-as fluorokarbon, egy 10 centis 30-as fluorokarbon, ami duplán van sodorva. Ugye ez akadályozza meg gubancolódást a kosár körül, így nem tud majd visszagubancolódni az előke. Rajta egy ilyen kis úszórögzítő, ami ugye egy távtartó is egyben, illetve a csomót is védi. Egy forgókapocs, egy csúszó-úszó rögzítő és egy csúszó karabiner, amire felhelyeztem egy LS 30 g-os vindókosarat. Ez majd ugye a horgászat közben változni fog. Jöhet egy oldalirányú szél is, ugye ennek függvényében kisebb, illetve nagyobb uramot föl tudok rakni, illetve méretbe is tudok változtatni. Ez egy lyukacsos verzió, ennek a nagy előnye az, hogy víz közt is tud dolgozni az etetőanyag, amit beletöltünk. Ennek van egy zárt verziója, annak a nagy előnye az, hogy hogyha mondjuk mély vízbe horgászunk, akkor minél jobban le tudjuk szorítani az etetőanyagot, és víz közt nem tud kibomlani belőle, ez így a snecik ellen is egy nagy előny tud lenni. Úgyhogy meglátjuk, hogy a mai nap melyikre lesz szükség. Először ezt felraktam, ez az egyik kedvenc méretem, úgyhogy kezdem is ezzel a pecát. Hát egy pár dobásnak el kellett telnie, még kapást tudtam elérni. Nagyon sok beleúszásom volt, és nem értettem a helyzetet, hogy miért nincsen kapásom, de hát ezért a DV-re megérte kicsit alakítani a taktikán. Igazából az a méretű horog, amit az először fölraktam, nagynak bizonyult, és egyszerűen nem akarta fölvenni, úgyhogy fölraktam egy N40 típusú 18-as horgot. Nézzétek, milyen szép DV-r. Berakom a szákba. Engedélyt kaptunk a tógazdától, hogy elrakjam szákba a halakat, hiszen ők ezeket a kisebb méretű halakat, idézőjelesen kisebb méretű halakat külön gyűjtik, hiszen egy bojlis vízről van szó, nem nagyon van helye ebbe a vízben. És akkor essék szó a csalogatóanyag mennyiségről, amit ma hoztam magammal. Mint látjátok, eléggé egyszerű, van nálam piros, illetve fehér csonti, fagyasztott verzióban 4 doboz kukorica, ami ugye a nagyobb testű keszegféléknek kedvez. Nyár van, szerintem nincs szükség ilyen extra csalikra, mint például a szúnyoglárvára, hiszen ezen a vízen nem nagyon horgásznak keszegfélékre, és ezúton is szeretném megköszönni a tógazdának a lehetőséget, hogy most horgászhatok keszegre, fonogginorral, illetve kisebb méretű horgokkal. És van nálam az egyik kedvenc keverékem, egy keszeges halas keverék, megnedesítve és lerostálva, ami kiválóan alkalmas erre a technikára is. Úgyhogy meg is töltöm a vindókosarat, már fölcsaliztam rajta egy fehér, illetve egy piros csonti. Megtöltöm, és hát kezdem is a pecát. Egyre ütemesebben érkeznek a kapások. Ez ugye annak köszönhető, hogy váltottam horogméretet, és egyre ütemesebben tudok dobni, és egyre több hal tud oda gyűlni a kosár csobbanás hangjára. Gyakorlatilag bedobás után rögtön érkezik kapás, behullóba. Fenéken nem nagyon volt eddig kapásom, nem tudom miért, valamiért vízköz vannak a halak, de szép kárász.
Nagyon sok beleúszásom volt nagy horoggal, és valamit tennem kellett annak érdekében, hogy kapást tudjak elérni. De hát ezekért a halakért azért megéri. Áj, de szép kárász! Hát ezekért a halakért jöttem. Nem véletlen. Egy olyan változtatást eszközöltem, hogy a benti távon nem nagyon akart összeállni a peca, se vízköz, se fenéken, csak beleúszások voltak, és egyszerűen nem bírtam kapást elérni. Úgyhogy itt a mellettem lévő tökleveles mellé elkezdtem horgászni. Gyönyörű szép vörös szárnyak, illetve karikák jönnek sorba. Remélem majd nagyobb halak is ide fognak találni. Tolom nekik a csontit, hogy egyre több gyűjjön ide. És annyit változtattam, hogy a kezdetben 50 centis előkémet 1 méterre toldottam, és hát ennyi kell egy kapás kialakulásához. Ez is most egy vörös szárnyú. Nem, egy dévér. Ha! Úgyhogy remélem a nagyobb testű halak is ide fognak találni. Hát egy dobom-húzom peca lett ebből, itt ezen a kinti távon, nem azokkal a méretű halakkal, mint amire számítottam, de hát remélem azok is meg fognak jelenni. Imádok erre a gyönyörű szép halakra horgászni. Micsoda színei vannak. Hát már jó lenne egy-két jó halat fogni. Nem bírok magammal. Nagyon élvezetes itt a töklevél mellett fogni ezeket a gyönyörű szép vörös szárnyú keszelyeket, de engedelmetekkel én ezt most meguntam, és szeretnék nagyobb testű keszekféléket fogni, és ez egy remek alkalom, hogy visszamenjek az előző távomra, erre 40 méterre, és bemutassam azt, hogy tudunk minél pontosabban horgászni, és minél gyorsabban, adott esetben, hogyha versenyszituációra szeretnétek egy jó megoldást találni arra, hogy minél gyorsabban bedobjatok. A csalizástól egészen a kosártöltésig, és magától a dobás kivitelezéséig szeretném bemutatni ezt a mozdulatsort. Mint minden horgászmódszernek, így a hosszú és védőtechnikának is a lelke a pontosság, így magáról a dobásról és a pontosságról szeretnék pár szót mondani. Ugye nálam minden esetben jobb kézben van a horog, ezt fölcsalizom, ezzel kezdek. 2 piros és 1 fehér csonti a kontraszt miatt. Majd a bal kezembe kerül a kosár, amit megtöltök. Így néz ki a bevetésre jár. Így néz ki a bevetésre váró végszerelék, majd ezzel a lendülettel a bal kezemmel elveszem a jobb kezemből a zsinórt, és elengedem. Előre lendítem, hátra, közben kinyitottam a felkapókart, és elengedem, majd kiakad a klipsz. Ugye
fontos kiemelni azt, hogy a túloldalt mindig kinézek egy támpontot, közben jött egy kapás, ami által tudok egy pontba dobni. Ugye most szerencsém van, hiszen egy bója és egy túloldali stég az én támpontom, ugye egymás mögött van, és így eléggé nagy a kontraszt a többi fához képest. Fontos megjegyezni azt, hogyha egy eléggé sík túloldalú vízről beszélünk, ahol eléggé nehéz támpontot találni, ott a fák tetején lévő különbségeket nézem, és abból állítom be a támpontot. Nagyon szép kis vörösszárnyúkeszeg. Illetve a klipsről is szeretnék pár szót mondani, hogy lassítom én a dobásnál a kosarat, hiszen sokféleképpen meg lehet állítani azt a kosarat, amit dobunk. A dobás mienségét nagyban befolyásolja az oldalirányú szél, hiszen minél laposabban próbálok ebben az esetben dobni, hiszen ha minél laposabban és gyorsabban próbálom kilőni a végszereléket, annál nagyobb esély van arra, hogy ugyanarra a pontra esik vissza. Hogyha egy lassabb, kimértebb dobást végzek, akkor nagy esélye van annak, hogy egy nagy erejű szél jobban eltolja a kosaramat, és így nem tudok ugyanoda visszahorgászni. Ugye ennek megvan az előnye és a hátránya mind a két dobásnak. Ebben az időjárási körülmények között bármelyik dobástípussal pontosan lehet horgászni, de én jobban preferálom ezt, hiszen minden időjárási körülmények között ezzel lehet a legpontosabban és a leggyorsabban horgászni. Magáról a lassításról is érdemes pár szót szólni. Ugye amikor eldobom a végszereléket, akkor minden esetben nagyobbat kell dobni ahhoz, hogy kiakadjon a klipsz. Ilyen esetben ugye 40 méterre horgászok, így úgy kell dobnom, mint hogyha 45 méterre horgásznék, és azért rakom hátra a botot, gyakorlatilag dobás után, hogy minél jobban kezdjem el lassítani a kosarat, hogy ne legyen az, hogy belecsobban a vízbe, vagy felé ugorjon esetleg a kiakadáskor a kosár. Ez nagyon fontos, hiszen hogyha nagyon vékony előkével horgászunk, akkor ki tudjuk küszöbölni azt, hogy visszatekeredjen a botra a horogelőke, így tudjuk a legjobban prezentálni az előkénket. És bemutatom egy másik technikáját magának, a kosárnak a lassítását. Megtöltöm a kosarat, erről lendítem hátra, és kicsit erősebben meg kell húzni, majd az ujjammal lassítom. Ugye a mutató ujjammal egyre közelebb rakom a dobhoz az ujjamat, és lepörgő zsinort kicsit visszafogom. Ezáltal sokkal egyenesebben, sokkal gyorsabban tudok dobni, úgy, hogy nem akad nagyon ki a klipsz, és adott esetben nem vágja el a főzsinort. Ezt már csak akkor ajánlom, hogyha tényleg nagyon gyorsan próbálunk horgászni, és tényleg nagyon nagy szél van. Erre most nincs szükség, úgyhogy ezt nem is használom. Ezzel a hallal zárom a mai pecát, és bemutatom nektek, hogy mennyi halat sikerült fogni így szűk 3 óra hossza alatt. Úgyhogy be is dobom a haltartóba, és megmutatom nektek. Hát mint látjátok, itt van a szűk 3 óra hossza termése innen a Donkárplékről, gyönyörű szép halak, és hát a mai nap tanulsága az, hogy több távon volt érdemes horgászni, hiszen itt a töklevél mellett rengeteg vörösszárnyút sikerült fogni, gyönyörű szép halak, tele van vele a víz, illetve ezen a 40 méteres távon, ugye a ponttbeleúszások, egy pontyakasztás mellett sikerült egy szebbecske dévért és 3 nagyon szép kárászt fogni. Én eredményesnek tekintem ezt a mai napot, hiszen nagyon jól pecáztam, gyönyörű szép halak, folyamatos kapások, víz közt gyakorlatilag azon elrántották ezek a kis halak a felcsalizott horgot, úgyhogy ha tetszett ez a kis videó, lájkoljátok, és iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, találkozunk a következő részben, sziasztok!